Bármennyire is próbáltunk sietni, túl kicsi volt az esélye, hogy túlélje. Nővér! Kísérje az urat a váróba. Adjanak neki nyugtatót. Nem kell. Köszönöm. A Ipek. Ipek? A feleségét Ipeknek hívják? Igen. Azt hiszem, félreértés történt. A beteg a műtőben valaki más volt. Hogyan? Nem Ipekről beszélt? Nem Ipek volt. Elnézést. Beszélnem kell a beteg hozzátartozóival. Megtudhatnám Ipek Azimoglu szobaszámát? Nem volt a műtőben. Hibás volt a rendszer, elnézést. Harmadik emelet, 306-os. Köszönöm. Elnézést! A 306-os szoba betege, Ipek Azimoglu nincs a szobájában. Ipek asszonyt nemrég hazaengedték. Köszönöm. Most már jobban érzed magad, Ipek? Igen, bár. Csak egy kis szédülés volt. Annyira megijedtem. Annyira aggódtam, érted? Ne aggódj. Semmi sem történhet velem, amíg itt vagy. Akkor mindig melletted kell lennem, hogy semmi se történjen veled, ugye? Na lám. Édes bárom, ezt már megbeszéltük. Most már haza kell vinnem téged. Anyád biztosan aggódik. Jól van, de velem jöhetsz. Bár, ott van az otthonod. Neked még anyád mellett van a helyed. És hol van a te otthonod? Menjünk, Bár. Ipek! Sajnálom, összekevertem valakivel. Hát Szüde, egyszerűen eltűnt. Már mindenütt kerestük. Pontosan. Ne is kérdezz anyukáról. Ha nem találjuk meg Ipeket hamarosan, akkor az összes rendőrösöt és kórházat felhívja. Szólok, ha történik valami. Oké, Szüde. Később hívlak. Persze, majd értesítelek. Viszont hallásra. Mit keresel itt? Hm? Csak nem hallgatózol. Dehogy is, Neslihan asszony. Csak port törölni jöttem ide. Nem tudsz kopogni? Neked mindig kopognod kell. Addig nem jöhetsz be, csak utána. Ha telefonálok, akkor kimész. Megértetted? Nem tudtam, hogy ön is bent van a szobában, Ne asszonyom. keresd kifogásokat! Megértettél? Igenis. Nem hallottam. Mondd hangosabban. Megértettem, asszonyom. Jó, igyekezz.
Segíthetek, Neszlihan asszony? Elégedett vagy az ujjakkal? Igazából nem is tudom, mit mondjak, Neszlihan asszony. Csak őszintén. Nos, asszonyom, a minap reggelit készítettek maguknak, és kolbászt sütöttek. Az egész házban éreztem, ki kellett szellőztetni utánuk. Mégis mit gondoltak? De idővel majd magukhoz térnek. Addig is tartsd rajtuk a szemed, kérlek. Igenis, Neszlihan asszony. Mostantól te vagy a szemem és a fülem. Figyelj és derítsd ki, hogy hallgatnak-e az észérvekre, vagy sem. Úgy lesz, asszonyom, ne aggódjon, figyelni fogok. Jó, rendben. És az a kisgyerek, az hol van? Kisgyerek? Az a Bahár, aki velük volt. Asszonyom, én nem láttam kisgyereket. Csak egy nagyszájú fiatal lányt. Rendben van. Fejezd be a munkát. Aztán nézz körül. Hol van ez a lány, és mit csinál? Ahogy óhatja, asszonyom. Ipek, tudod, az első napon, amikor apámmal a kastélyba jöttünk, azon tűnődtem, milyen lesz ott az életünk. Tényleg egy kúriában akartál élni? Igen, de az apámmal. Bár ő most nincs itt. De se baj, hisz itt vagy te. Szeretnél kicsit játszani? Tényleg szabad? Hát persze. Mögéd ülök, jó? Oké. Ipek? Ömer? Mit keresel itt? Te mit keresel itt? Tudom, hogy eljöttél a kórházból és a házból is. Honnan tudsz erről? Az egyáltalán nem számít. Gyere, ott a kocsi. Ömer? Azért vagy itt, mert fontos vagyok? Talán aggódtál, értem? Hideg van. És betegen nem maradhatsz kint sokáig. Tehát sajnálsz engem? Ipek, ne kérdezősködj. Magadra gondolj, ne rám. A semmiért jöttél ide. Tudok én magamra vigyázni. Ipek, ne butáskodj. Hová akarsz menni betegen? Ha? Egyedül az utcán. Ipek!
Kedvesem. Elfáradtál? Nem, csak aggódtam érted. Ömer bácsi. Honnan ismeritek egymást, Bahar? Hát, az anyám a villában dolgozik, Ipek pedig elvisz hozzá. Na és ti honnan ismeritek egymást? Mi... A szomszédból. Egyszer elestem, Ömer bácsi pedig elvitt a gyógyszertárba. Hihetetlen, hogy milyen kicsi a világ. Gyere, Bahar. Gyertek, elviszlek. Én nem megyek, Ömer. Hogy mi? Világosan elmondtam. Nem megyek veled sehova. Ez nem kérdés volt. Beteg vagy. Nem hagyhatlak így itt. Ömer, nem megyek veled. Beteg vagy, most jöttél ki a kórházból. Egy filléred sincs, és egyedül vagy a gyerekkel. Miért érdekel ez téged? Akárhányszor találkoztunk, mindig azt mondtad, hogy nem törődsz velem. Most már értem. A régi Ömer és a régi Ipek eltűnt. Jobb, ha soha többé nem találkozunk. Menjünk, Bahar. Peri, kérlek, most a kantinban vagyunk. Te pedig megint tanulsz. Ozán, neked talán idegen az oktatás, de ezt szokták csinálni az iskolában. Az emberek egész nap tanulnak. De az emberek esznek is. Szerinted miért nem tanulok? Éhen halok. Ha nem lennél mindig éhes, jobban menne a suli is. Hát persze. De most akkor is nagyon éhes vagyok. Na jó, de előbb meg kell kérdeznem valamit a prezentációval kapcsolatban. Megvársz? Hát persze. Neslihan asszony. Igen, Zuhal? A kisgyerek, akit keresett, Igen? nem volt a melléképületben. Hogyan? Mondtam neki, hogy nem mászkáljon, de nem így értettem. Küldje ide az anyját. Azonnal. Szóval, mit mondott utána? Szerinted mégis mit? Megtanított az illemre és elment. Az a Neslihan egy nagyon veszélyes nő. Ne legyen rosszba az ilyenekkel. Szerintem Ipek ellen akar fordítani mindenkit. A mi kisegerünk is Ipek asszonnyal van. Elég csak párszor rámosolyogni, és már is bárkit követ a világ. Végére is. Anya, elmondjuk Neslihan asszonynak, mérges lesz, ha megtudja. Abban a pillanatban kirúgna minket, amint elmondjuk neki. Ő nem egy gyerek, hanem egy időzített bomba. Nem tudhatod, mikor és hol robban fel. Ó, figyelj, ha túl sokat tömöd, akkor felrobban. Ó, a töltelékről beszélgettünk, hogy sok ne legyen. Neslihan asszony látni akar. Engem? De hát miért? Azt akarja, hogy főzz egy kávét és jósolj neki. Atya világ! Most meg a kezed és ne várakoztasd meg! Siess már! Törzs meg őket gyorsan! Hivatott engem? Megszoktad a munkát? Igen, megszoktuk, Neslihan asszony. Mondtam is, amikor először idejöttünk, a lányom és én úgy dolgozunk, mint a méhek. Zuhal már ismeri a ház összes szabályát. Szóval, te és a lányod tegyétek, amit mond. Úgy is teszünk. Bármit mond Zuhal. De úgy tűnik, hogy nem kedvel minket. Kell egy kis idő neki. Nem kértem a véleményedet. Csak elmondtam, hogyan kell dolgoznatok. Hol van a lányod? A konyhában, Neslihan asszony, tölteléket készítünk önnek. Nem ő, a kislány érdekel.
Ön Baharról beszél. Az iskolája a régi kerületben van, elég messze innen. Ma este az egyik szomszédunknál fog aludni. Van egy Baharral egy idős lányuk. Könyörgött, hogy hadd maradhasson ott. Attól kezdve, hogy átléptétek a küszöböt, én vagyok a felelős értetek. Mostantól kezdve mindenhez az engedélyemet kell kérnetek. Minden lépésedről tudni akarok. Hívd a szomszédodat. Mondd meg a kölyöknek, hogy jöjjön el ma este. Igen, Neslihan úrnő. Minden alkalommal, amikor találkoztunk, azt mondtad, hogy nem törődsz velem. Most már értem. A régi Ömer és a régi Ipek eltűnt. Jobb, ha soha többé nem találkozunk. Lányom, valóra vált a félelmem. El kell mennünk. Mi történt, anya? Kivel húztunk újat már megint? Bár csak erről lenne szó, végünk van. Neslihan Baharról kérdezősködött. Mit mondtál? Mit mondtam volna, hogy az iskolában van, próbáltam elhárítani, hogy egy barátján elmarad, de ő ragaszkodott hozzá, hogy itt legyen este. Most mihez kezdjünk, anya? Hol találjuk meg őt? El kellene mondanod az igazat. Lányom, fogd be a szádat, vagy kapsz egyet. Elég dühös vagyok már így is. Micsoda söpredék. Mást sem csinálnak, csak bajt. Neslihan, ezért megöl minket. Menj, és nézd meg a kávézót, ahonnan Ipek hívott tegnap. Kérdezősködj, de nem mutatkozz be senkinek. Oh. Ti meg miben sántikáltok? Hát, Filiz elhozza a Bahart az iskolából. Gyerünk, kislányom, aztán siessetek haza. Rendben, anya. Fene tudja, hol tartottunk, de... Evren, te vagy az. Talán mást vártál? Perit? Mindig azzal a lánnyal vagy. A régi barátaidat meg már elfelejtettem. Haver, ne mondj ilyet. Hol van Szelin? Mindjárt jön és mehetünk bowlingozni. Bowlingozni? Igen. Korábban megígérted, hogy elmegyünk 3-asban. Az ezen a héten van. Teljesen elfelejtettem. Nemet mondasz, amikor már megígérted? Látod? Mostanában mindig lerázol bennünket. Úgy volt, hogy együtt vacsorázunk Perivel. Igen? Van ilyen, meggondoltad magad. Még találkozunk. Hé, állj meg, ne legyél már ilyen. Várjuk meg Perit. Mehetünk akár együtt is. De ne sírj, ha végül megverlek. Ne hisztízz. És ne panaszkodj nekem utána. Ki? Te fogsz megverni engem? Fel fogom veled mosni a padlót. De nagy a szád. Akkor mit szólsz a következőhöz? Legjobb lesz, ha fogadunk. A vesztes fizeti a vacsorát. Megegyeztünk. Helyes. Jó napot, kisasszony. Jó napot. Jól van. Igen, köszönöm. Csak nagyon sietek. Remélem nincs baj. Magánjellegű. Értem. Engedje meg, hogy elvigyem oda, ahová szeretné. Az jó lenne. Menjünk. Ilyen az én buta lányom. Ha így folytatod, biztos, hogy nem jutok ki ebből a konyhából. Az biztos. Neslihan asszony? Épp téged kerestelek. Anyuka itt van? Igen, csináltam neki egy kamillateát. Helyes. Mondani szeretnék valamit, Neslihan asszony. Mi ez? Sikerült megtudnom, hol van Bahar. Tudom, hogy hol van. Az iskolában. De estére itt lesz. Nincs az iskolában, asszonyom. Ipekkel van. Félelemből nem mondják el.
Hogyan? Ipekkel van? Féltek, és ezért nem mondták el. Nem tudom hogyan, de Ipekkel szökött meg. Azt mondják, hogy akkor jön vissza, ha megtalálják Ipeket. Akarja, hogy ide hívjam Szelmát? A lány Ipekkel van. Ó, a fenébe. Hogy történhetett ez? Ipek hallott, vagy megtudott valamit? Az a szemét Kadir elküldte neki a levelet. Neslihan asszony, akarja, hogy ide hívjam Szelmát? Neslihan asszony. Asszonyom! Igen? Akarja, hogy ide hívjam Szelmát? Nem. Elmehetsz. Ipek, Mondd csak, Bahár. olyan éhes vagyok. Gyere csak. Gyere, Bahár. Ülj le ide. Bahár, várj meg itt, jó? Egy perc és jövök. Rendben. Jó napot, örvendek. Én is. Mit parancsol? Azon gondolkodtam, hogy akadná számomra valami munka. Mosogatás, főzés, takarítás. Sajnos nem segíthetek. Tényleg bármit megcsinálok. Csak azt akarom, hogy a kislány ehessen. Azt mondtam, hogy nem segíthetek. Mi a baj? Tudok segíteni? Hát, munkát keresek. Bármit meg tudok csinálni. Főzök, mosogatok, takarítok. Csak hadd lakjon jól. Hadd egyen valamit. Rendben van. Rengeteg itt a munka. Először egyen a gyerek valamit, aztán irány a konyha. Nagyon szépen köszönöm. Az ég áldja meg, uram. Ízlik, Bahár? Nagyon finom. Te nem eszel? Nem vagy éhes? Nem, kedvesem. Van egy kis dolgom odabent. Elviszlek a villába, miután végeztem, jó? Rendben. Várj meg itt. Végem van, ha Kadir elküldte azt a levelet. Neslihan! Anyuka! Mit keresel ide bent? Semmit. Ipek egyik barátjának a számát kerestem. Úgy tűnhet, mintha keresnék valamit, de meghalok az aggodalomtól. Jól gondoltad, kedvesem. Találtál valamit? Nem. Se címet, se telefonszámot. Eddig még semmit sem. Pedig mindig itthon volt. Hiába volt az egész. Folyton Ipekre gondolok. Annyira szomorú vagyok, Neslihan, nagyon. Rettentő szomorú. Anyuka, meg fogjuk találni. Meg kell találnunk. Megittad a kamilla teádat?
Rendben, akkor vedd be a gyógyszeredet. Aludj egy kicsit, vagy legalább próbálj meg pihenni egyet. Rendben van? Jól van. Igen. Oh. Nagyon beleestél abba a lányba. Nem is tudom. Úgy tűnik, igen. Most már egészen biztos, hogy jól elcsavarta a fejedet. Az ujjai köré csavart. Ez nem is igaz. Ismerd be, szereted a kemény lányokat. A kezében tart téged. Sziasztok! Szia! Mi újság? Mi a téma? Kit tart a kezében? Azon fejét teljesen elcsavarta a kis doktor Perry professzor. Tényleg? Mit teszel egy olyan hétköznapi lányom, mint ő? Most meg mégis miről beszélsz? Nyilvánvaló. Mindenki ezt gondolja, persze rajtad kívül. Inkább megkeresem Perit. Hé, akkor most nem megyünk a klubba? Menjetek. Figyeljetek, srácok, ezt már 2 hete leszerveztük. Ne viselkedjetek úgy, mint a gyerekek, és ne szúrjatok ki velem. Nem csináltam semmit. Haver, ne már, hagyd abba! Megjött a barátnőd. Szia! Sziasztok! Hello! Beszéltél a tanárral? Beszéltem. Akkor most megyünk, vagy sem? Igen, elfelejtettem mondani, hogy elmegyünk bowlingozni. Remélem, te is velünk tudsz jönni. Na, mit szólsz hozzá? Van kedved? Jól hangzik, de nem tudok. Sőt, vacsorázni sem mehetek veletek. A professzor úr azt akarja, hogy végezzek még egy kis kutatást. Nem tart majd sokáig, és egy kis lazítás jót tenne neked. Sok a dolgom hozzám. Jó szórakozást. Később találkozunk. Mit csináltál? Sajnálom. Elejtettem. Úgy tűnik, nem szoktál mosogatni. Nyilvánvaló, hogy még nem kellett dolgoznod. Nézd meg a kezemet, tiszta ránc. A maga keze nem ráncos. Csak az látszik, hogy milyen keményen dolgozik. Hát persze. Úgy kerülsz ide. Nem úgy nézel ki, mint aki rászorul, hogy mosogasson. Phyllis, elküldtelek, hogy megkeresd a lányt, de te inkább a sofőrre lenyeleksz. Neslihan asszony, éppen vacsorát főztem. Szereti a töltött paprikát? Régen nem is lehetett paprikát kapni, csak nyaranta. Szeretne esetleg enni valamit? Hol van a gyerek, Selma? Bahar! Ugye róla beszélünk. Elküldtem érte a nővérét, de nagyon mérges lett Phyllisre. Mondtam is neki, hogy ha nagyon sír, hadd maradjon inkább ott. A barátjával. Igen, Neslihan asszony. A régi háznál a szomszédokkal. Igen. Azt hiszed, Selma, hogy át tudsz verni, ha? Azt mondtad, a szomszédokkal van, nem igaz? De én tudom, hogy Ipekkel van. Ugyan már, Neslihan asszony. A szomszédban van. De azt nem tudom, hogy esetleg később találkozott-e Ipekkel. Nézd rám! Ha még egyszer hazudsz nekem, kivágom azt a hazug nyelvedet. Megértetted? Ipek vitte el? A gyereket? Nem tudom.
Elaludtam. Nem volt ott, amikor felébredtem. Biztos elment a házból, hogy megkeresse a haszontalan apját. Hogyan találkozott Ipekkel? Esküszöm, hogy nem tudom. Ipek telefonált. Azt akarta, hogy menjünk, és vigyük el a gyereket. El is mentünk, de nem voltak ott. Akartunk szólni, csak attól féltünk, hogy majd megharagszik. Ha még egyszer hazudni mersz nekem, visszaküldelek oda, ahonnan jöttél. Megértetted? Igen. A paprikát joghurttal tálaljuk. Halil úr így szereti. Őrült! De amíg Selma itt van, inkább jól vigyázz, mert esküszöm, hogy megbánod. Valahol itt voltunk. Igen, ez az. Álljon meg, kérem. Itt? Igen, a mellékutcában. Elnézést a kellemetlenségért. Kérem, kisasszony, ne is törődjön vele. Meg is várhatom itt, ha szeretné. Nem tudom, meddig fog tartani. Fura egy helyzet. Értem. A kis húgom, Bahár, elment a házból anélkül, hogy szólt volna nekünk. Őt keresem. Van valami, amiben még segíthetek önnek? Tegnap este itt járt, szóval körülnézek errefelé. Én is idehoztam tegnap Ipek asszonyt. Azt akarja mondani, hogy Bahár is Ipekkel volt? Nem. Ipek egyedül volt. Hát persze. Én hoztam ide Ipeket tegnap este. A húga biztos beszállt a kocsiba, anélkül, hogy észrevettem volna. Hogy nem vettem észre? Ipek szólt, hogy menjünk abba a kávézóba, de az már zárva volt, szóval most körbe kérdezek. Akkor menjünk együtt. Ne aggódjon, megtaláljuk őket. Elnézést! Igen? Egy fiatal hölgyet és egy 10 év körüli kislányt keresünk. Tegnap jártak itt. Sok vendégünk van. Sajnos nem emlékszem. Kérem, gondolkodjon egy kicsit. A húgom ilyen magas, és tegnap este járt itt. Kérdezze inkább az esti műszakost. Tegnap ő volt itt. Hol van? Mindjárt itt lesz. Várják meg. Ígyunk egy kis teát, amíg megjön. Üljünk le. Szia, Ömer! Ipek hol van? Hát, azt mondta, hogy itt várjak, mert dolga van. Vacsoráztam. Te nem vagy éhes?
Miről beszélsz? Hogy tehette ezt? Hová ment? Bár tudnám. Mintha a föld nyelte volna el. Amúgy is folyton csak a baj volt ezzel a lánnyal, csak a baj! Hívjuk fel a barátait. Ipek barátjait? Vagy esetleg a családját? Hát nem érted? Bezárkózott ide, mióta Ömer elment. Hová mehetett? A lánya sírjához? Azt mondtad, hogy sokat jár oda. Nézzük meg ott. Már megtettük. Én mindig is azt mondtam, hogy valami nem stimmel ezzel a lánnyal. Azzal a sírkővel beszélgetett. Aztán megmutatta az igazi arcát. Olyan kár, hogy annyi mindenem ment keresztül. Csak ennyit tudott elviselni. Te sem voltál jó hozzá. Te jó ég! Mintha nem segítettünk volna eleget. Mindent megtettünk a jó létéért, de Halil nem bírta tovább. A végsőkig feszítette a húrt. Eléggé ismerjük Ipeket. Ugyan mit tett, amivel kiérdemelte, hogy kirúgjátok? Találkozott a volt férjével. És? Megteheti. Lehet, hogy még mindig szeretik egymást. Szűhéla, ne butáskodj! Nem rabolt volna ki, ha szeretné őt, hm? Tudja, hogy a férje egy tolva, és ennek ellenére szereti őt? Én nem tudom, mi történt. Ez számomra egy nagy titok. Senki nem beszél róla. Nem számít, mi történt. Halil még rosszabbá tette a dolgot azzal, hogy kirúgta őt. Közbe kellett volna lépned, és megnyugtatnod őt. Nem vagyok sem az anyja, sem a nővére. Azután is csak a gond volt vele, miután befogadtuk ide. Magunkhoz vettük, de kiderült, hogy valami baj van vele. Nem leszek irgalmas. Nem is kellene irgalom, ha lenne igazság. Ez meg mit jelent? Gondolkodj el rajta. Te okos nő vagy. Rá fogsz jönni. Remélem, hogy Ipek előkerül. Minden tudó. Beképzeld. Mindjárt elkezdünk bowlingozni. Ozan persze megint győzni fog, de örülhetnek, megtiszteltetés kikapni a királytól. Az önbizalommal nincs gondja. Nem veszi fel? Nem. Na és hogyha nem veszi fel, akkor mi van? Kit érdekel? Ki lenne ő? Játsza itt az elérhetetlent. Ne beszélj így róla. Ne veszekedjetek, menjünk be és játsszuk le a dolgot. Minden az energiáról szól. Menjetek, elment a kedvem. Jó szórakozást. Nem már! Most tényleg? Tényleg. Bahar, hogy találkoztál Ipekkel? Hát a villában. A szüleid is ott dolgoznak? Az anyám és a nővérem ott dolgozik. Az apám börtönben van. El akartam menni hozzá. Beültem egy autóba. Aztán megláttam Ipeket a parton. A parton? Igen. Csak sétálgatott, mire oda kiáltottam neki. És aztán? A villába indultunk. El akart vinni anyámhoz, de rosszul lett. Így bevitték a kórházba.
Ipek nagyon keveset evett, és emiatt legyengült. Bahar, nem akarsz enni valamit? Akkor figyelj. Könnyűnek tűnik, igaz? Próbáld ki. Ilyen késő van. Elfelejtettem elhozni a fiamat az iskolából. Van egy fia. Az ég áldja meg. Köszönöm. Csak érte dolgozom. Megértem. Menjen. Majd én kitakarítok. Miért foglalkozol ezzel? Csak egy napig vagy itt. Nem baj. Hadd vegyek le egy kis terhet a válláról. Nem kedveltelek, amikor idejöttél, de te jó ember vagy. Gyönyörű a lelked, akár csak az arcod. Remélem, hogy melléd áll a szerencse. Úgy legyen. Hogy vagy, anyuka? Ugye elmúlt már a fejfájásod? Addig fog fájni, amíg Ipek elő nem kerül. Szervusz, drágám! Sziasztok. Van valami hír Ipekről? Még keressük. Nem tudok többet. Csak ülünk anélkül, hogy bármit tennénk. Mondtam, hogy keresd mindenhol, de nemet mondtál. Tényleg nem bírom tovább. Anyám, Ipek nem veszett el. Maga ment el. Túl nagy ügyet csinálsz ebből. Igen, Halilnak igaza van. Te is tudod jól, hogy végül minden folyó a tengerbe ömlik. Te rúgtad ki a házból. Annyi mindenem ment keresztül, de mégis talpra állt. Ha megreped a tető, a legnagyobb darab fog a fejedre esni. Ha nem hozod vissza, esküszöm, hogy végül elveszem mindenedet, Halil. Anyám, én vagyok a fiad. Ne bánj velem, mintha ő fontosabb volna. Elmondtam és kész. Nem hagyom, hogy kirúg csak azért, hogy a helyébe lépj. Ez az, de most már 4 van. Egyre nehezebb lesz. Mindjárt zárunk. Csak még egy teát kérek. Sajnálom, de most már zárunk. Bahar, menjünk ki. Ipek mindjárt végez. Aggódni fog, ha nem talál. Jobb, ha maradok. Rendben van, várj itt. Én kint leszek. Oké. Végzett? Igen. Elmosogattam, és kitakarítottam. Szép munka, ügyes volt. Holnap is jön? Nem, ez csak egy napra szólt. Köszönöm, hogy ledolgozhattam az ételt. Jó lenne ilyen szép lányokat látni errefelé, mint te. Itt van a béred is. Köszönöm. Elég ennyi?
Fiatal vagy még, és van egy gyereked. Még többet is tudnék adni neked. Hadd zárjak be, menjünk el valahova. Mit szólsz hozzá? Hagyjon békén, vagy sikítok. Kiabálj csak. Senki sincs itt, csak a lányod. Kérem. Ugyan miért mondjak le egy ilyen szép lányról, hm? Ne ellenkezz!